Sziasztok, én Szancsika vagyok, és itt van velem Kavója és az unokatesóm. Gyere közel. De jó, az itt Kavója, mert... Itt a második leverbotos videó. De miért? Nem akarok. Na, kell úgy hozzá. Jó van. Szia. Nem, szia, maradj meg. Oké. Az nem nevem Ivett. Az én nevem Ivett. Oké. Azt hittem. Azt hittem, hogy Zsanett. Azt hittem, hogy Zsanett. Te fiú vagy? Nem. Lány lenne. Írjál már Azia. Mi? Nem mi, csak te egyedül. De milyen napos a magához? Istenem. Úristen, te. Hát ez hülye. Hát, te hülye vagy. Te. Hülye. Na. Hát te meg egy újban senki állzik. Ha tudsz írni. Ha tudsz. És Mici vagy. Mi? Ja. Mi az a seretle? Hát én is adom. Jaj. Hány éves vagy? Hát most hazudjak-e vagy nem? Hát 20. 20 vagy? 6, nem? N ember vagy. Nem, te gép vagy. Nem, te gép vagy. Ja, és bocsi, hát zavarér. Te vagy a gép. Nem. Figyelj. Kivittek vagyunk. Az mi? Az mi? Hát, bocsi, a háttérzavarért. Van fiúd. Most mit írjak? Hazudjak vagy? Van. Nincs. Hány éves vagy? Akkor legyek most 18. Az úgy se felejti. Szerintem. Hogy hívnak? Hát nem Zsanett. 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 Na várjunk, most legyen. Mi legyen annak? Kavója.
akkor mi legyen? Szancsika. Jó az. Na és téged? Talán gyere ide? Akkor te most nem gép vagy. Nem az előbb az előbb megkérdezted, leszek a... De ne... Új! Nem is igaz. Ez komolyan mondom, ez egy hülye. De igaz. De nem. Fú, ez fölrobbant. Ja, nem mondtam, csak hagyjuk már rá. Oké. Jaj, de jó. Upszi, azt írtam, hogy jaj. Tudok mi. Úgy. És Laura, gyere így, Laura. Na. Szia. Montenegro. Na, szia, te Montenegro. Montenegro. Ne. Alahol is. Így. És akkor ezt teszed, a másikat teszed. Nem is, ne szórakozz velem. Na, te mit érjek neki? Kavolja, mondjál csúnyát. Megyek több úgy. Jó, ez jó. Mondjál több. Hát az amúgy nem volt csúnya. Jó, nem is hallgatom végig, mit írt. Szia, te pöcs. Hát már eleve nem vagyok pöcs. Mert lány vagyok. Doktor úr! Hát nem vagyok pöcs. Sziasztok, ennyi is lett volna ez a videó. Hello!